Tisztában vagyunk azzal, hogy az elemi erők forrásai maguk az eredendő sárkányok, de náluk alacsonyabb rendű fősárkányok is képesek elemi erők forrásává válni. Eddig az egyetlen példa erre Thunderfang volt, a sötét káosz sárkány. Az ő elemi ereje a nyers erő, a félelem, a balszerencse, a rothadás és a raj volt, amelyet később a tiltott ötökre ruházott. Jelenleg ő az egyetlen ismert fősárkány, aki szembefordult az eredendő sárkányokkal. De mi van, ha ez mégsem így van, és ismerünk más rossz útra tért fősárkányokat is? Mi van, ha maga Vojira is az egyik eredendőktől elfordult fősárkány? Mindjárt kifejtem, de előbb nézzük meg lépésről lépésre az érveket. Az első. Nem valószínű, hogy Ninjago volt Vojira eredeti otthona. Erre onnan lehet következtetni, hogy mikor a ninják Zén után erednek a sosincs világba, hogy hazahozzák őt, Lloyd átkel egy kanyonon, amelyet Vojiráról neveztek el. Tehát szinte biztos, hogy Vojira valamikor járt sosincs világban. Ami nem is lenne meglepő, tekintettel arra, hogy a sárkányokról köztudott, hogy képesek utazni a 16 világ között. Vojira valószínűleg az Onik és a sárkányok háborúja alatt hagyta el az első világot, hogy keressen magának egy békésebb és egy nyugodtabb helyet. Amire Ninjago formája akkor tökéletesen alkalmas volt, ugyanis az első Spinjitzu mester érkezése előtt Ninjago egy óceánokkal borított vidék volt, amin mindössze néhány sziget volt az, ami megtörte a vízegységét. És ez a hely tökéletesen alkalmas volt arra, hogy itt letelepedjen a víz és a szél fősárkánya. És itt át is térhetünk a második pontra. Ahogy korábban is említettem, a fősárkányok képesek arra, hogy elemi erők forrásai legyenek. Így magától értetődő, hogy Vojira a víz és a szél elemi erejének forrása volt. A harmadik pont viszont már inkább egy kérdésre ad választ, amit a sorozat annó még nem magyarázott meg a 16. évadban. Nem magyarázta meg, hogy Kel már mégis hogyan volt képes irányítani egy ekkora szörnyet, mint Vojira. Annyit tudunk, hogy a merlópiai király koronájával és szigonyjának a segítségével tudta Vojirát igába hajtani. Viszont erről a koronáról és szigonyból a visszaemlékezésekben egy szó sem esik, így valószínűnek tartom, hogy ezeket az eszközöket már jóval Vojira legyőzése után készítették. Arra az esetre, ha Vojira valahogy mégis felébredne az álmából és újra pusztításba kezdene. De pontosan mik ezek az eszközök? Nos, erre már a Dragon Risingban kell keresnünk a választ. A harmadik évadban Ráz beszél ezekről az eszközökről, amelyeket sárkányikonoknak hív. Ezek olyan szent tárgyak, amelyek egy fegyver formájában öltenek testet. És a szigony, amivel Ker már folyamatosan megrázta Vojirát, pont egy fegyver. Véleményem szerint a merlópiaiak koronája és a szigony együttesen alkotnak egy sárkányikont. Ráz arról beszélt, hogy ezeket az ikonokat többféleképpen is létre lehet hozni. Az egyik ilyen módszer az elemi erőknek a koncentrációja, és ebben az időszakban véletlenül pont volt Ninjagóban egy olyan személy, aki egyszerre több elemi erőt is birtokolt. Ő volt az első Spinjitzu mester. Véleményem szerint ő hozta létre Vojira ikonját. Hogyha a sárkány esetleg felébredne, akkor képesek legyenek őt irányítani. Erre Ráz monológia is bizonyítékul szolgál, miszerint minden eredendő sárkány hallgat a saját hívójelére, ami több dolgot is jelenthet. Nem tudni, hogy Ráz pontosan hogyan fogta el az energia eredendő sárkányát, de könnyen lehet, hogy az ikonnal egy ideig lehetséges irányítani még egy ilyen nagy erejű lényt is. Viszont van egy bökkenő. Nem tudni, hogy léteznek-e olyan sárkányikonok, amelyek fősárkányokhoz tartoznak, így amíg erre nem kapunk bizonyítékot, addig ez csak egy teória marad. Ezekről a sárkányikonokról valószínűleg majd a Dragon Rising 4. évadjában fogunk többet megtudni.